Sziasztok! Én Ádám vagyok, az Útilapú hálózat önkéntese. Az Útilapú már 18 éve működik Magyarországon, az SCI és a Service Civil International tagszervezeteként, ahol már 90 éve foglalkozik nemzetközi építőtáborok szervezésével, és az Útilapúnak is ez a fő profilja idehaza. Ráérsz még később a semmittevésre, most azonban inkább válaszért az Útilapú hálózat rengeteg önkéntes tábora közül. Mehetsz önkénteskedni Tanzániába és angol tanítani gyerekeknek, vagy Törökországba erdei utat építeni, vagy épp Izlandra mondjuk egy fotókerítást szervezni. A projektjeid lennek rövid és hosszú távúak is, és hogyha még nem voltál 30, akár az EVS-en, az Európai Önkéntes Szolgálaton keresztül is mehetsz önkénteskedni, aminek mi küldő és fogadó szervezete is vagyunk itt Magyarországon. Szervezetünk az önkéntesség kultúrájának terjesztésén keresztül olyan célokért dolgozik, mint nemzetek és kultúrák békés egymás mellett segítése, hátrányos helyzetű fiatalok támogatása vagy épp a szolidaritás fejlesztése. Olyan hátrányos helyzetű kistérségekben szervezünk táborokat, mint Gálosfal, Drávafok vagy épp Tiszadob, ahol is nyáron 2 héten keresztül nemzetközi önkéntes csapat munkálkodik azon, hogy a helyi közösség életét és mindennapjait jobbá tegye, ami táborvezetőink segítségével. De milyen is az Útilapú?